Na, sziasztok mindenki! Itt a rossz játékos, és újra Skyrim. Előző videóban sikerült kijutni a barlangból ezzel a gyerekkel. Hadvard, de én Harvardnak betézem. És... Igen. Szóval... hát igazából egy olyan igazi kis baleg gyerek. Összes csatát megcsinálta velem, vagyis helyettem. Remélem most is ezt fújja. Lehet össze kéne vele haverkodnom, aztán ő majd mindenkit elagyja bugyál. Na, te merre mész? Hogy riszálja a kis hátsóját. Jó? Aha. Jó. Azt mondja, hogy az... ez jó. Azt mondja, hogy az Imperial Legionhöz mehetnék, mert hogy nekik szükségük lenne egy olyan emberre, mint én. Mikor én gyakorlatilag senkihez hozzá nem értem, hanem mikor őt körbevette két-három ellenség, én diszkréten hátra mentem, hagytam, hogy ő csatázzon. Biztos, hogy ilyen, biztos, hogy hozzám hasonló emberekre van szükségem. Ja, azt mondja, hogy itt van egy ez a rom itt. Ez valami nagyon furcsa akármi. Gondolom kapom így a questeket most sorban. Igen, biztos már lesz egy olyan quest is, hogy oda fel kell menni. Jó, nem mondja Döcsi. Na, rendes tőled, hogy megvársz. Még most is. De ha megvár, megvársz, lássuk. Aha, megáll, megvár, jó. Akkor várjál, Öcsi. Nézzük meg megint a fegyvereket. Azt lássuk, hogy valami olyat, ami esetleg több damage. Még mindig ez a legerősebb. Jó. Igen, mondjad, jövök. Vannak valami kövek. Felfőztem. Azt hiszem, hogyha oda megyek. Aha. Benyomom, hogy E betű, és akkor ilyen mage leszek. Jó. Úgyis sokat fogok már varázsolni. Ez amúgy ez a harci, ilyen cucc, ez a tolvaj, ez a három van. Jó. Tehát itt lehet választani kasztot, úgymond. Általában varázslót szoktam, mert néha egyszerűbb távolról valakire egy ilyen tűzgolyót küldeni, mint a nyíllal szórakozni. Általában azt szoktam csinálni, hogy ha szerzek elég pénzt, akkor veszek egy ilyen nagyon erős tűzgolyó varázslatot, és mivel, jaj, elfelejtettem, jaj, már megvan a guard mód, tehát mivel ilyen guard módban vagyok, elvileg a legerősebb varázslás is meg tudom csinálni, és így sokkal praktikusabb, hogy veszel egy ilyen erős tűzgömböt, aztán akárki közeledik, megtűzgömbözött. Oly, de szépen ráugrottak. Nem vagyok itt, én nem vagyok itt, még van, aha, még van, jó. Farkasok. Köszönöm. Ez is jó lesz majd. Egyébként azt szeretem ebbe a Skyrimbe, hogy ha akarod, van kedved, meg miért volt két arany ennek? Szóval ha van kedved, akkor gyakorlatilag az egész felszerelésedet megcsinálhatod saját magad. Van egy pár olyan hely, ahol például az ilyen állatbőröket fel tudod használni. Opa, kéne virágokat is szedjünk. Hogy ezek jók majd, mikor kell főzőcskézni. Mindenféle virág. Na szóval vannak ilyen helyek bizonyos
falvakban, meg városokban, ahol például a bőrt ki tudod cserzeni, azt hiszem úgy mondják helyesen. Ilyen bőrcserző cucc. Mindjárt megmutatom, mert itt azt hiszem a falu bejáratánál van egy, ha jól emlékszem. És akkor meg tudod csinálni, és akkor abból van ilyen bőr, amiből aztán tudsz ruhát csinálni, meg mindenféle ilyen akármit. Itt van ez az. Itt a nényét vakarja, szóval ezt lehet majd használni. Most azt hiszem, lássuk, most engedi használni? Aha, kotrolj innen. Én használom. Én használom, én, ez az. Na, szóval lehet. Lehet itt csinálni mindenfélét. Például most csinálunk bőrt. Igen, meg akarom csinálni. Csinálunk ilyet is. Egyébként, hogyha akarod például eladni cuccokat, akkor nagyon praktikus, hogy például azt hiszem, hogy többet ér, hogyha már így megcsinálod így a dolgokat. Na, oké. Itt vársz, húzz innen. Na. Jó, egy csirke. Csirke. Azt hiszem, hogy a csirkét is lehet. Lehet olyan? Nem, túl közel van az emberhez, nem akarom az embert megütni. Mások csak. Gyere csak, pi. Ja. Jó, csirkehús is kapunk. Oké. Na, mi a baj? Hé, na, én nem akartam. Na. Úgy látom a csirke, elég érzékenyek a csirkéjükre, lehet ez volt a kedvenc kabala állatuk. Aha. Nem szeretik, hogyha a csirkéjüket valaki piszkálja. Oké. Jöztök még utánam? Nem jönnek, jó van. Oké, csirkét nem bántani. Na, jó van már. Elhiszem, te csirkéd. Jó van már, hagyjál békén. Asszony. Ma. Jó. Szedjük el a cuccaidat. Oké, pá. Na, akkor téged is. Így. Oké. Hát egyetlen csirke miatt ekkora ennyi izét. Áj, micsoda emberek. Na, remélem megnyugodtak a többiek. Elhiszem, hogy szeretétek azt a csirkét, de azért nem kell akkora drámát csinálni belőle. Na. Hello, néni. Téged nem zavar, hogy megöltem a csirkét? Na. Lássuk. Vajon ha beszélek vele, mond nekem valami csúnyát. Persze, láttál sárkányt. Aha, hogyne. Vén. Hülye véntyúk. Na. Igen, itt van még ilyen fújtató, meg mindenféle, a kovás műhely. Itt lehet a bőröket csinálni. Lopikálni nem akarok, mert az a baj, hogyha valamit ellopsz, azt nem a rendes helyen nem lehet eladni, csak ilyen hagymagyáknál, ilyen nem tudom, hogy mondják azoknak. Szóval csak az ilyen tíf izéknél lehet, szóval azt inkább nem lopikálok ilyen dolgokat, csak kaját maximum azt fel tudom használni. Na szóval itt vannak mindenféle ilyen cuccok, ahol lehet csinálni. Hopp. Tudjátok mit? Ezt szépen zsebre rakjuk. A vasat. Így. És itt tudunk csinálni. Itt még nincs.
Lássuk, ezekből a lopott cuccokból tudunk olyan csinálni. Csak tudnám, azt hiszem, itt csináljunk valamiket. Aha, látjátok? Itt lehet csinálni mindenféle cuccot. Itt csináljuk mondjuk ilyen Warhammert. Oké, okay, Iron Dagger, azt is csinálunk. Jó. Mást azt hiszem nem tudunk csinálni. Mindenesetre lehet tényleg csomó minden féle cuccot. Lehet itt csinálni. Lássuk, itt van valami. Ja, itt ilyen armort lehet. Hát mondjuk, hát lehet itt lehet a, akkor a fegyvereket, itt lehet az armort, itt a köszörűnél, ja, itt lehet javítani a minőséget, csak aztán itt is kell, ja, kell még vas, én elhasználtam az összeset. Jó, na szóval itt lehet csinálni mindenféle cuccokat. Itt meg mit lehet csinálni? Itt is ilyen ármorokat. Jó. Na és az az előny, hogyha például mondjuk lopikáltam ezt-azt, de hogyha például lopikáltam a fémet, és utána ebből a fémből én csinálok kardot vagy akármit belőlem, akkor azt már simán el tudom adni, ha az emlékezetem nem csal. Tehát akkor már mindegy, szóval általában ezt szoktam csinálni, hogy mondjuk kaját is, na ezt mondjuk el lehet venni, mert senkinek nem kell a káposztam. Jó. Szóval, hogy ott egy másik csirke, de már nem merek hozzányúlni, mert megint drámáznak itt az emberek. Na, szóval úgy szoktam csinálni, hogy ha van valami ilyen alapanyag, cucc, azt nyugodtan el lehet lopni. Mert hogyha csinálsz belőle valamit és felhasználod, akkor már azt már nyugodtan el lehet adni. Hát mikor egy új városba mentek, akkor érdemes, hogy kimegyünk, hát érdemes egy kicsit így szétnézni, hogy az ilyen, hogy mondják ma, különböző ilyen hordókba, meg ilyesmibe szokott lenni kaja, meg ez az. És ha van valakinek türelme, és végignézi az összeset, hopp, azt nem kellett volna, mindegy. Hát, és végignézi így az összeset, akkor mikor főzőcskére kerül sor, akkor az nagyon nagy előny. Néha itt érdemes az udvarokat is megnézni. Főleg, hogyha mondjuk egy farmhoz mész, vagy valami, akkor igazából nem zavarja őket, hogyha az összes, mit tudom én, káposztáját ott az orra előtt leszeded. Igazából nem zavarja őket. Most bejöttem egy házba. Ez kicsoda. Na. Hello. Oké, mentem. Szevasz. Azt hiszem. Oké. Jó van, hagyjál. Na, úgy látom, hogy nem igazán vendégszerető az illető. Jó van már. Nyilazít utánam. A helyiek nem a vendégszeretetükről híresek, ahogy látom. Mindegy. Jó, elment már. Jó, nem. Én mindig nyilazít utánom. Na, így. Egyesek nem szeretik, hogyha éjszaka betoppanunk hozzájuk. Na. Ha ide bejövünk. Hello, Stok! Oké. Jó. Nem igazán szeretnek engem szerintem ebben a faluban. Az a csirke ügy az úgy látom nagyon megviselte őket. Azt akarod, hogy kiírtsam az egész pizét? Oké, okay. De akartad? Lesz.
Na, most boldog vagy? Végig kiírtam itt a fél falut. Ah, tudjátok mit? Írtsuk. Aha. Na. Őt nem izgatja. Aha. Tessék. Hehehe, próbált átszökni, mi? Ilyen kedves vagyok, ugye? A helyiekkel. Ők kezdték. Kenyért két, azt elvesszük. Jó. Nézzük. Arany az jöhet, mert az nem zavarja. Többit azt... Nem tud csak. Ezt még elveszem, mert ezt fel tudom használni. Még fegyvered is van. Na, ezeket nem akarom ellopni, mert nem tudom eladni utána. Jó. Ma azt hiszem nem fognak velem üzletelni az emberek. Na menjünk vissza ide a házba, mert itt van a questünk szerint ide kell jöjjünk. Remélem itt kedvesebben fogadnak. Nem fogadnak kedvesen. Oké. Okay. Bocsi. Ez az, úgy. Na. Elveszük a cuccokat. Még általában sokkal barátságosabban szokott. Na, Háruád is. Csak is rájött, hogy most ellenséges lesz. Jó, mondjuk máskor nem piszkáltam a csirkéjüket. Úgy látszik, ez a csirke dolog, ez nagyon, nagyon bennük maradt. Na. Jó. Egy kis arany. Hú, elég sok arany. Jó. Na. Hová is ment a gyerkőc? Gyerekeket nem lehet sajnos kiírni. Ezt hangosan mondtam. Hoppá. Szóval a játék szerencsére nem engedi, hogy véletlen ártatlan gyerekek véletlenül megsérüljenek. Amikor véletlenül ilyet csinálnak például. Na, de ez viszont úgy érzem, hogy ő nem fog meghalni. Hiszem, hogy Harvard csak elájul. Aha. Ő csak... Őt nem tudom szerintem... Vagy meg tudom nyírni? Nem, ő nem lehet, mert ő NPC. Viszont azt hiszem, hogy őt nem kellett volna megharagítani, mert a fő játékvonalban azt hiszem, hogy fontos személy. És mindez egy csirke miatt. Csodás. Nézzük csak meg a lépjek szintet. Mondjuk stamina legyen. Ez a destruction. Hoppá. Ez. Jó. Nem tudom, hogy mit kell itt nyomni. És mit nyomjak? Enter. Aha, jó. Igen. Destructionban jó vagyok szerintem. Oké. Okay. Na, most nézzük csak meg a... Azt hiszem a térképnél... Nem itt vannak. Meg kéne nézzem a questjeimet. Hol is van a quest?
Most lássuk a fő. Aha. Igen, itt a fő játékban. Az Alvorral kell beszéljek Riverwoodba. Aha, azt hiszem, hogy még pont adjuk, és pont ezt a Riverwoodi Alvort. Aha, jó van, hagyjál most már. Azt hiszem, pont Riverwoodba vagyunk. Várjátok csak, menjünk egy kicsit távolabb. Szóval menjünk biztonságos távolságban. Na, hát ha most már elég messze vagyok, és nem jön utánam, jó. Szóval nézzük csak meg a térképet. Ez a Riverwood, aha. Na, szóval én pont azokkal rúgtam össze a port, akik a fő küldetésbe fontosak lennének, szóval van egy olyan érzésem, hogy az utóbbi 15 percet az potyára játszottam. Tanulság, a csirkéket hagyjátok békén, mert úgy látom, hogy ezek nagyon érzékenyek a csirkéjükre, és egy csirke miatt az egész játékot dobhatom a szemétbe. És hát azt hiszem, hogy vissza kell menjek. Lód. De hova? Vissza kéne lódoljak. Loadingoljak, csak tudnám, hogy hova. 1.47, 57. 30. Azt hiszem innen fogom megint újra kezdeni. Szerintem az már a következő videó lesz. Ez most hát hogy is fogalmazzak finoman. Ez a 22 perces videó, ez igazából teljesen felesleges volt, mert hála egy csirkének a főszálat már az elején levágtam. Úgyhogy vissza kell töltsem megint ugyanoda, ahonnan igazából kezdtem ezt a videót. Úgyhogy, hát köszönöm, hogy megnéztétek ezt a teljesen felesleges videót. Azért remélem élveztétek. Én élveztem, csak itt a vége fele már nem örülök neki, hogy nem tudom folytatni. Úgyhogy következő videóban újra kezdjük, és hát jobban vigyázunk a csirkékre. Addig is sziasztok!